Szevasztok! Rikári féle haul videó következik. Voltam a boltba, vásároltam ezt-azt. No, ma korábban végeztem a munkahelyem, mert volt este egy kis dolgom és elcseréltem a műszakot, úgyhogy tudtam menni boltba. Úgyhogy ahogy Molnár Krisztián mondja, hogy bauti cigi, nekem most van bauti kaja. Hirtelen akartam mondani, ez még nem az a minőségjavulás, amit beígértem. Ma visszaigazolta a webáruháza a rendelésemet, és hogy állítólag már feladták, és már ilyen tracking számokat is küldtek, hogy azon követhetem a küldeményt, de még az új kamerát várom. Amúgy azért ennek se annyira rossz, a telefonnak a rossz a felbontása, tehát azzal nem fogok videózni, csak végszükség esetén, ebben igazatok van, és főleg Kuhár Bencének van igaza, mert na mindegy. No, visszatérünk a haul videóhoz. Bauti kaja! Nem veszek M-vitamint műanyagot, mint Bartos barátom. Vettem zsömlét. Na, bauti kaja, mert hogy én ilyen izéken élek, üzemi konyha, McDonald's és milyenek hívják ezt? Szendvics automata. No, vettem 4 zsömlét. Ja, egyébként mit vettem 5000 forintból? Kitalálhatjátok ezt. Azt mondja, hogy Virsli frankfurti 3 pár. Az jó lesz vacsorára. Meg azt mondja, téli szalámi pik. Jó, hát de nem is drága, most le van értékelve, ezek szerint menné 5000 kilója. 20 deka, egy 1000-es, hát annyit megér. Na, olcsóbb, mint a McDonald's. No, gyerekek! Gyerekik! Bauti kajának vége, ennyi bauti kaját vettem. Jön a lényeg. Igen, a kollégám most az előbb a Faszaguckon azt írta, mert hogy szoktam venni gombócot, ilyen gombócot szoktam venni, termékmegjelenítés nem tartalmaz, tehát letakarom a nevét, de azért mindenki kitalálja, hogy mi ez. Valaki a szilvás gombócot szereti, én nem szeretem, mert az pancs, belekeverik ezeket az aromás pancs, szilva szarokat, nem csak a pálinkát, de ez finom, ez jóféle. És a kollégám a Faszaguckon az előbb azt mondta, hogy ez a turbo gombóc, úgyhogy gyerekik, hát nem most bontom föl, az előbb már megmondom őszintén megkóstoltam, amikor hazaértem. Egy kis turbo gombócba beleharapunk, na, tumol. Hogy finom, ahogy a Bartos mondaná. És végül, de nem utolsó sorban, hát ezt is megmutatom, csak egy futólag Staropramen vettem, az egyik legjobb közép-európai sör. 8 darabot. Bá! És megmutatom, hogy ez a blokk, meg a másik blokk, megmutatom, hogy hogy üres a táska, ennyit vettem 5000 forintból, egy picit többet fizettem, mint 5000 forintot, de szerintem megérte, jó dolgokat vettem, hasznos, az egészségre hasznos dolgokat. Például ez hasznos az egészségre, mert én mindig egy sovány gyerek voltam, 75 kg fölé nem nagyon mentem, max 80. Amióta autózom, azóta föl tudtam menni 90-95 kilóra, és amióta sörözöm is, azóta meg föl tudtam menni, már majdnem 100 kiló vagyok. Úgyhogy ez hozzá tartozik az egészséghez, az én 2 méteremhez ez a súly kell, úgyhogy nekem nem mozogni kell, hanem autózni, punnyadni, meg inni, mert attól leszek egészséges súlyban. Na jól van, holnaptól jönnek a komoly dolgok is, mert tegnap elég frankó dolgokat vettünk föl Bimbi barátommal. Voltunk egy pár helyen, ilyen urbexes túrát, ilyen
maratoni urbex túrát csináltunk, nagyon sok helyet felkerestünk, valahova bejutottunk, valahova nem. Igazából ez egy ilyen, az első ilyen közös túránk volt, és holnap elkezdem feldolgozni ezeket a felvételeket, és szép fokozatosan kapjátok. Ezt meg még a régieket is, amiket nem dolgoztam fel, ahogy van időm, vágom. Vágod? Na csüssz!